Jó napot kívánok, hölgyeim és uraim! Ma este megmutatom, hogy hogyan váltam én híressé egy kanál. Kanál. Ma este elgörbítem ezt a kanalat. Otthon is vegyenek elő kanalat, villát, mindegy. Csak az a lényeg, erősen kell koncentrálni, látják? Itt ezt kell mozgatni, és erősen koncentrálni, figyeljenek. Egy picit, csak meg kell billenteni a véget, hogy totális működjön. 1, 2, 3, görbülj! És látják? Görbül a kanál, te jó ég! Görbül a kanál, Isten, csak így simogassák is néha, alumínium, simogass, figyelj! Figyelj! Zoltán, figyelj! És görbül a kanál, Istenem! Köszönöm, hölgyeim és uraim, köszönöm.